Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért gondolja bárki, hogy több világ is létezik? A multiverzum ötletének eredete tudományos motiváció és Einstein problémája a statikus világgal. Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a multiverzum elméletének alapjairól fogunk beszélni. Arról a meghökkentő gondolatról, hogy a világ, amelyet ismerünk, talán csak egyetlen darabja a valóság sokkal nagyobb szőttesének. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egyedül vagy egy sivatag közepén, és amerre a szem ellát, semmi más nincs, csak homok. Most képzeld el, hogy egyszer csak valaki odasugja neked. Ez itt csak egy homokszem az egész bolygón. Ez a mondat jól leírja azt a fordulatot, amit a modern fizika kínál. Lehet, hogy az általunk ismert univerzum csak egyetlen apró darab a valóság határtalan testében. Ez a gondolat, hogy nem vagyunk egyedül az univerzumunkban, nem új. A filozófusok már az ókorban is felvetették, hogy létezhetnek más világok, párhuzamos realitások. De míg korábban ez inkább spekulatív ötlet volt, a 20. században a fizika egyre több olyan elméletet alkotott, amelyek a multiverzum lehetőségét nem csak hogy megengedik, de szinte meg is követelik. Minden egy csodásan komplex, de mélyen emberi dologgal kezdődött, azzal, hogy Einstein nem szerette, amit a saját elmélete mondott neki. Amikor 1915-ben megalkotta az általános relativitás elméletet, azt az elméletet, amely újraértelmezte a gravitációt a téridő görbületeként, azonnal alkalmazni kezdte az univerzum egészére. És ott jött a meglepetés. A képletek azt mondták neki, az univerzum nem lehet statikus. Vagy tágul, vagy zsugorodik, de nem maradhat mozdulatlan. Ez viszont szembe ment minden akkoriban elfogadott kozmológiai nézettel, és szembe ment Einstein ösztöneivel is. Ő ugyanis hitt egy örök, nyugodt, mozdulatlan világegyetemben. Ezért bevezetett egy új tagot az egyenleteibe, a híres-hírhedt kozmológiai állandót, csak hogy megállítsa az univerzum tágulását a papíron. A tudomány történetében ritka az ilyen őszinte utólagos beismerés, de később ezt élete legnagyobb baklövésének nevezte. És hogy miért érdekes ez? Mert az elutasított képletek, azok, amelyeket Einstein ideiglenesen elhallgattatott, végül visszatértek. Amikor Edwin Hubble 1929-ben megfigyelte, hogy a galaxisok távolodnak egymástól, az egész világ rádöbbent, a világegyetem valóban tágul. A képleteknek igazuk volt, és ha a tér tágul, akkor valahonnan kellett indulnia, valami kezdeti ősállapotból. Ez lett a nagy bum elméletének alapja. És most jön a csavar. Ha a világegyetem tágul, akkor elvben végtelenné is válhat. Márpedig egy végtelen univerzum olyan, mint egy végtelen könyvtár Borges elbeszélésében. Ha végtelen sok könyvet írtak véges ABC-vel, akkor minden könyv benne van. Köztük a te életrajzod, a Harry Potter teljes változata, és még az a könyv is, amely minden oldalon csak annyit mond, banán. A fizikusok ezt a gondolatot vették komolyan. Ha a világ valóban végtelen, és ma ez a megfigyelésekkel teljes mértékben összhangban áll, akkor minden, ami csak matematikailag lehetséges, valahol meg is történik. Azaz, valahol létezik egy galaxis, ahol minden pont ugyanott van, mint nálunk. A nap, a föld és te is, vagy legalábbis egy tökéletes másolatod ott ül, és most éppen ezt a szöveget hallgatja. És valahol máshol létezik egy változat, ahol ugyanezt történik. Csak ma reggel nem teát ittál, hanem kávét. És még egy, ahol az elsődleges nyelved nem magyar, hanem kínai. Ez nem science fiction. Ez a tudomány egyik legkeményebb következménye, ha elfogadjuk, hogy a téridő valóban végtelen. A multiverzum, vagyis a sokvilág elmélet itt még nem egy különálló világokat generáló elmélet, hanem pusztán a végtelen matematikai logikájának kíméletlen következménye.
És itt még csak a legegyszerűbb verziónál tartunk. Mert a modern fizika több másikokból is kénytelen számolni azzal, hogy a mi világunk nem az egyetlen. A húrelmélet, az inflációs kozmológia, sőt még a kvantummechanika is olyan világképet fest elénk, amelyben a mi univerzumunk csak egy darabja valami sokkal nagyobbnak. A kérdés már nem az, hogy ezek az elméletek engedik-e a multiverzum lehetőségét, hanem hogy el tudjuk-e kerülni annak beismerését, hogy amit valóságnak hittünk, az csak egy sziget a végtelenben, és hogy ez az elképzelés hogyan illik a tudományba, mit jelent számunkra, emberek számára. Nos, ezt kezdjük most felzejteni. Induljunk el együtt ezen az úton, mert bármit találunk is ott, a kérdések már önmagukban is forradalmasítják azt, amit a világról és önmagunkról gondoltunk. Ha a világ végtelen, hol vannak a hasonmásaink? A foltvarrott multiverzum és a végtelen tér matematikai következményei. Képzeld el, hogy a világ egy hatalmas, foltvarrott takaró. Egy olyan takaró, amelynek nincsen széle, nincsen alja, teteje. Csak foltkövet folytott, ameddig a szem ellát, vagyis ameddig a fény eljut. Mert itt jön a lényeg. Ha a világegyetem valóban végtelen, márpedig a legjobb méréseink szerint nincs rá semmilyen jele, hogy véges lenne, akkor ezben minden, ami csak megtörténhet, valahol meg is történik. És nem egyszer, hanem végtelenszer. Ez az úgynevezett folytvarrott multiverzum egy olyan kozmikus szerkezet, ahol az univerzum egyetlen nagy térbeli egység, de benne végtelen számú, egymással soha nem találkozó régió létezik. Ezek a régiók, mondhatnánk úgy is, kozmikus zsebek vagy fénybuborékok, mind egymástól elszigeteltek, mert túl messze vannak ahhoz, hogy a fény vagy bármilyen információ valaha is átszáguldhasson egyikből a másikba. És itt jön az első meglepő tény. Ha a világ végtelen, de az anyag és az energia eloszlása benne véges számú lehetséges konfiguráció szerint rendeződik, akkor ezek a mintázatok ismétlődnek. Ugyanúgy, ahogy egy kártyapakli csak véges számú módon keverhető meg. Ha viszont végtelen sok paklit keversz meg, szükségszerűen lesznek teljesen egyformák, és nem csak egy-két darab, hanem végtelen számú tökéletes másolat. Most képzeld el a saját tested molekuláris konfigurációját, az atomjaid helyzete, a neuronjaid állapota, az, ahogyan éppen most gondolkodsz, lélegzel, érzel. Ez egy nagyon bonyolult állapot, de nem végtelenül bonyolult. Sőt, kvantummechanikai szempontból csak véges számú kvantumállapot lehetséges egy adott tértartományon belül, adott energia mellett. Tehát, ha a világegyetemben végtelen számú ilyen tértartomány, vagyis kozmikus patch létezik, akkor valahol, valamikor valaki pontosan ugyanígy ül, mint te, és ugyanígy hallgatja ezt a szöveget. Ugyanígy gondol arra, hogy ez már túl sok. Ez a te hasonmásod valójában ugyanazt éli át, mint te, legalábbis ebben a pillanatban. A következő pillanatban már másfelé mozdulhat, másfelé mészhet, más gondolata támadhat. Így az ő világa más irányba indul. De egy másik régióban lesz egy olyan másolat, amely még egy pillanattal tovább követi a te sorsodat. És így tovább. Végtelen sok másolatod létezik, különböző pontokon térve el tőled. És ez nem fantázia, hanem matematikai szükségszerűség. Ha elfogadjuk, hogy a tér valóban végtelen, és hogy a kvantumállapotok száma véges egy tértartományon belül. Ez egy bizarr állítás, és joggal mondhatod, hát ez már tényleg science fiction. De a különbség az, hogy itt nem a képzelet szüli a világokat, hanem a matematika. És az, hogy a tér tágulását megfigyelhetően igazolták. A kozmikus háttérsugárzás, a galaxisok távolodása, a sötét energia mind arra mutatnak, hogy a világegyetem nem csak tágul, hanem valószínűleg végtelen. A folytvarrott multiverzum tehát nem úgy különbözik a mi világunktól, mint egy másik dimenzió, vagy egy alternatív valóság. Ezek a világok itt vannak, csak épp sok százmilliárd fényévnyire.
Olyan távol, hogy a fény, amelyet azok a régiók kibocsátottak a nagy boom óta, még nem ért ide. És talán soha nem is fog, ha a tér tágulása gyorsabb, mint a fény haladása. Sokan megkérdezik, mi értelme van olyan világegyetemekről beszélni, amelyeket soha nem láthatunk. Ez jogos kérdés, és visszavezet minket egy mélyebb problémához. Mit értünk azon, hogy valami valóságos? Ha a matematikai következmények szerint valahol létezik egy másik te, pontosan olyan, mint te, pontosan ugyanilyen élethelyzetben, de vele soha semmilyen kapcsolatba nem léphetsz, akkor ő valódi? Vagy csak egy absztrakció? Ha te nem nyitsz kapcsolatba vele, de ő sem veled, akkor vajon fontos, hogy létezik? E kérdések már túlmutatnak a fizikán, és belecsúsznak a filozófia, vagy épp a tudatosság problémájába. De a tudomány nem tudja elfordítani a fejét, ha az egyenletek azt mondják, hogy ilyen ismétlődő világok léteznek, akkor ezeket nem lehet ignorálni csak azért, mert kényelmetlenek. Sőt, van, aki szerint ez a világkép nem csak ijesztő, hanem vigasztaló is lehet. Ha az életed tragikus fordulatot vett, ha elvesztettél valakit, ha valami örökre elromlott, lehet, hogy van, ahol máshol, egy másik verzióban másként történt. Ott talán minden jól alakult. Talán nem is egyszer, hanem végtelen sokszor. De ezek a másik világok nem a mi vigaszunkra vagy büntetésünkre léteznek. Ők önmagukban is teljes világok, saját történetekkel, saját valóságukkal. És ha az univerzum valóban végtelen, akkor a multiverzum nem opció, hanem következmény. A folytvarrott multiverzum tehát nem egy elvont spekuláció. Ez a legegyszerűbb és legvisszafogottabb multiverzum modell. Nem követelnek új dimenziókat, nem kell hozzá húrelmélet, sem kvantumrejtély. Csak egy dolog kell, végtelen tér és véges információ. És ha ez így van, akkor nem vagy egyedi, nem vagy egyetlen. De ez nem azt jelenti, hogy nem számítasz. Épp ellenkezőleg. Mert ebben az egyetlen, megismételhetetlen példányban, amit te most átélsz, csak itt tudsz dönteni. Csak itt vagy felelős, és csak itt vagy önmagad. Ebben a világban, ebben a pillanatban, most. A nagy boom nem volt egyedi. Az inflációs multiverzum és az örökké táguló kozmosz. Képzeld el, hogy a világmindenség nem egy nagy boommal kezdődött, hanem sokkal több boommal, vagy inkább egy véget nem érő, örökké ismétlődő kozmoszgyártó robbanás sorozattal. Mintha egy különös, kozmikus, pattogatott kukoricagét működne a háttérben, amely újabb és újabb univerzumokat pattogtat ki, méghozzá végtelen számban. Ez nem egy furcsa animációs film nyitó jelenete. Ez az inflációs elmélet egyik legvadabb, de legkomolyabban vett következménye. Na de kezdjük az elején. Mi is az az infláció? A klasszikus nagy boom elmélet szerint az univerzum egy forró, sűrű állapotból indult el, majd tágulni kezdett. Ez eddig rendben is van. A galaxisok ma is távolodnak egymástól, és a kozmikus háttérsugárzás is ezt igazolja. De van egy csavar. A múlt század 80-as éveiben kiderült, hogy ha ez a nagy boom csak úgy történt volna, akkor néhány dolog nagyon nem stimmelne. Például, miért olyan egyenletes a hőmérséklet az egész égbolton? Miért nincs szakadék vagy szimmetriatörés a galaxisok eloszlásában? Hogyan lehet, hogy a világegyetem nem összeomlott, hanem ennyire precízen kiegyensúlyozott? A válasz egy meglepő javaslat volt. Lehet, hogy az univerzum a kezdetek kezdetén nem csak tágult, hanem egy szinte elképzelhetetlenül gyors és rövid ideig tartó, szupergyors felfúvódáson is átesett. Ezt hívjuk inflációnak. Az inflációs elmélet szerint az univerzum egy elképesztően kisméretű kvantumfoltból hirtelen és exponenciálisan megnőtt. Egyetlen pillanat alatt szinte mindenhol jelenlévő, homogén struktúrává vált. Ez az ősrobbanás előtti fázis olyan, mint amikor egy kis buborék egyre nagyobbra és nagyobbra fúvódik, és közben kisimítja a saját felszínét.
És itt jön a fordulat. Az inflációs elmélet nem azt állítja, hogy egyszer történt egy ilyen felfúvódás, hanem azt, hogy folyamatosan történik, különböző helyeken, különböző időpontokban, az űr más-más pontjain. A téridő bizonyos részein az infláció sosem ér véget. Örökké tart, újabb és újabb buborékvilágokat hozva létre. A mi univerzumunk is csak egy ilyen buborék. Egyetlen egy, a végtelen sok közül, az örök infláció. Elmélete szerint ezek a buborékok soha nem érintkeznek egymással, mert maga a táguló téridő tartja őket távol. Sőt, az a tér, amely közöttük feszül, maga is tovább tágul, így az újabb buborékok sosem érik utol a régieket. Egy furcsa kozmikus hab, amelyben minden buborék egy külön univerzum, a saját fizikai törvényeivel, saját állandóival, saját történetével. Ez az inflációs multiverzum, és ez nem puszta spekuláció. Az infláció szükségszerű következménye nem egy extra ötlet. A matematikai modellek szerint, ha az infláció elindul, márpedig a mi világegyetemünk egyértelmű jeleket mutat arra, hogy így történt, akkor soha nem is áll le teljesen. Mindig lesz valahol egy újabb hely, ahol az üres tér felrobban, és egy új világ születik. Ez azt jelenti, hogy a nagy boom, amit eddig a világ születésének tekintettünk, csak a mi helyi történelmünk kezdete, a mi kis kozmikus buborékunk gyújtópontja. De a háttérben zajló nagy boom gyár valójában örökké termel, múltban, jelenben és jövőben is. Most kapaszkodj meg, az egyes buborékokban nem csak a körülmények különböznek, de akár a fizikai törvények is. Más lehet ott a szénsebesség, a gravitációs állandó vagy az elemi részecskék viselkedése. Ez nem csak egy másféle világ, ez egy teljesen idegen fizika. És hogy ez megint csak mese volna? Nos, az inflációs modell konkrét előrejelzéseket is tett, amelyek közül több is beigazolódott. A kozmikus háttérsugárzás mintázata, a galaxisok eloszlása, a téridő görbülete mind azt sugallják, hogy valami nagyon hasonló történt. És bár az örök infláció részletei még kutatás alatt állnak, a magelméletet ma már a kozmológia egyik alappillérének tartják. Sokan úgy gondolják, hogy ez már túl sok, hogy itt már a tudomány áttér a metafizikába, de épp az ellenkezője történik. Az infláció megmagyarázza azokat a jelenségeket, amelyekre korábban csak válvonás volt a válasz. Miért ilyen sima az univerzum? Miért ilyen pontosan kiegyensúlyozott? Miért pont ezek a fizikai állandók? Mert mi egy olyan buborékban vagyunk, amely éppen ezekkel a tulajdonságokkal jött létre. És hogy hol van a többi buborék? Nos, őkre elérhetetlenek számunkra. A tértágulása gyorsabb, mint bármilyen fénysebességű jel. Így nincs módunk kapcsolatba lépni más univerzumokkal. De attól még matematikailag ott vannak, a végtelenben, a hab belsejében. Talán 1 centire tőlünk, de olyan dimenziókban, amelyeket a mi világunk soha nem érzékelhet. Ha az inflációs multiverzum valóban létezik, akkor minden, ami megtörténhet, megtörténik. És nem csak egyszer, hanem újra és újra. Ez nem csak a kozmológia új korszakát jelöli, hanem a tudományos gondolkodás határainak kitolását is. Hiszen egy olyan világban élünk, ahol a kérdés már nem az, hogy egyedül vagyunk-e a világban, hanem hogy melyik világban vagyunk. Mi van, ha az univerzum csak egy szelet a kozmosz kenyeréből? A Brám-világmodell és az extra dimenziók elképzelése. Képzeld el, hogy az univerzum, amit ismerünk, galaxisokkal, csillagokkal, Földdel és a reggeli kávéddal együtt nem az egész valóság, csak egy vékony lap, mint egy szelet kenyér egy sokrétegű kozmikus vekniben. Ez nem valami költői metafora, hanem a Húr elmélet és a modern fizika egyik legizgalmasabb lehetősége, a Brám-világmodell. De előbb álljunk meg egy percre. Mit keresnek a húrok a világ mindenségben? A Húr elmélet, amelyet sokan a modern fizika nagy mindenség elméletének, avagy Theory of Everythingnek tartanak,
Azt állítja, hogy az anyag legkisebb építőkövei nem pontszerű részecskék, hanem rezgő, parányi húrok. Ezek a húrok másképp rezegnek, és ettől függ, hogy egy elektron, egy foton vagy egy quark jön létre belőlük. Mintha egyetlen hangszer pengetné ki az összes részecskét, csak különböző frekvenciákon. De a húr elmélet mellékhatása, hogy csak akkor működik matematikailag, ha nem 3 térdimenzával számolunk, hanem legalább 6-tal vagy 7-tel többel. Magyarán az általunk ismert 3-dimenziós tér és az 1 idődimenzió mellé fel kell vennünk még legalább 6 másik irányt. És most kapaszkodj! Ezek az extra dimenziók itt vannak, körülötted, csak annyiha picik, hogy soha nem vesszük észre őket. Ez önmagában is döbbenetes. De van egy még vadabb ötlet. Mi van, ha nem minden dimenzió össze van tekerve mikroszkópikus méretűre? Mi van, ha néhány dimenzió tényleg hatalmas, és csak azért nem látjuk őket, mert mi be vagyunk zárva egy 3-dimenziós világba? Ez a Brán világmodell kulcsa. A Brán a membrán szóból jön, és a fizikusok szerint a mi univerzumunk is egy ilyen 3-dimenziós brán lehet, amely ledeg egy magasabb dimenziójú térben, akár csak egy buborék a víz felszínén. Ebben a nézetben a teljes világegyetemünk, a galaxisok, a fény, a gravitációs hullámok mind ezen a bránon belül játszódik le, kivéve a gravitációt. A Brán világmodell egyik legérdekesebb jóslata, hogy a gravitáció ellentétben a fényrészecskékkel vagy az anyaggal képes kiszökni a bránból. Mert a gravitáció nem részecskékből épül fel, hanem a téridő görbületéből, és ez a görbület könnyen túlterjedhet a brán határain. Ez lehet az oka annak, hogy a gravitáció olyan gyenge, összehasonlítva az elektromágneses vagy a nukleáris erőkkel, mert szétszóródik a többdimenziós térben. És most jön a hidegrázós rész. Ha a mi világunk csak egyetlen brán, akkor más bránok is létezhetnek, mint szeletek egy kenyeres dobozban. Egymás mellett, egymástól mikroszkopikus távolságra, de mégis teljesen elszigetelve. A mi szemünkkel soha nem láthatjuk őket, mert a fény csak a mi bránunkon terjed. De a gravitáció talán épp most is átszivárog ezek között a világok között. Vagyis nem csak párhuzamos világok létezhetnek, hanem fizikailag nagyon is közeli világok, csak nem a mi térdimenzióinkban elhelyezkedve. Ha ez igaz, akkor az univerzumunk valóban olyan, mint egy lebegő szelet kenyér. És a valóság teljessége egy kozmikus pékség, ahol sok ilyen szelet sorakozik egymás mellett. Mindegyik más-más törvényekkel, más anyagösszetétellel, más történettel, és bármelyikben ott lehetnek tudatos lények, akik pont most, talán egy másik időirányban, szintén az univerzumukat próbálják megérteni, és soha nem fogják megtudni, hogy közvetlenül mellettük ott lebeg a mi világunk. Ez az érv jogos, de nem teljes, mert vannak esetek, amikor a multiverzum nem menekülés a magyarázat elől, hanem maga a magyarázat. Például a sötét energia az a rejtélyes erő, amely gyorsítja az univerzum tágulását, értéke a mérések szerint rendkívül pici, de nem nulla. Ha a tájkép multiverzum valóban létezik, akkor a sötét energia értéke mindenféle verzióban előfordulhat. De az élet csak ott jelenhet meg, ahol ez az érték elég kicsi ahhoz, hogy galaxisok is kialakulhassanak. Ezért nem meglepő, hogy mi épp ilyen világban élünk. Ez az valószínűségi szelekció. Abból a sok-sok lehetséges univerzumból, ahol mi sosem jöhetnénk létre, természetesen nem látunk semmit, hiszen ott nem lennénk. Ez nem csalás, hanem statisztikai józanész. Ráadásul a multiverzum elméletek gyakran nem önálló állítások, hanem más, jól ellenőrzött elméletek következményei. Az örökinfláció például az ősrobbanás finomhangolási problémáira adott válaszként született, és jóslatai részben már igazoltak. A húrelmélet extra dimenziói vagy a kvantummechanika sokvilág értelmezése nem öncélú képzelgések,
hanem belső konzisztenciát megőrző bővítések, amelyek egyszerűen olyan következtetésekhez vezetnek, amelyek túlmutatnak a közvetlen megfigyelhetőségen. Másrészt igaz, hogy a tudománynak ébernek kell maradnia. Nem szabad minden logikus következtetést automatikusan valóságnak nevezni. A matematikai lehetséges nem egyenlő a fizikai ténylegességgel, és ahogy a filozófusok is figyelmeztetnek, ha egy elmélet mindent megenged, akkor semmit sem mond igazán. De a tudomány sosem volt statikus. Voltak idők, amikor az atom fogalma is nem megfigyelhető spekuláció volt. Amikor a galaxisokat még csak pöttfoltoknak hívták. Amikor a kvantummechanika abszurdnak tűnt. És volt egy korszak, amikor maga a nagy boom gondolata is nevetségesen spekulatív volt. Aztán kiderült, igaz. Ezért nem az a kérdés, hogy a multiverzum most tudomány-e, hanem az, hogy ad-e olyan magyarázatokat, amelyek más elméletek kiegészítéseként jobban értelmezhetővé teszik a valóságot, és ha igen, akkor kutatni kell, nem elutasítani. Sőt, van egy másik szempont is. A tudomány nem csak mérések gyűjteménye. A tudomány keresés. Olyan kérdések felvetése, amelyeket még nem tudunk megválaszolni, de amelyek új utakat nyitnak. A multiverzum elméletek nem tagadják a tudományt, hanem kibővítik a térképét, a valóság térképét. Akkor is, ha egyelőre csak vázlatokat tudunk rajzolni. Einstein mondta egyszer, a legértelmesebb dolog, amit a világról mondhatunk, hogy érthető. De lehet, hogy az univerzum nem teljesen érthető, hanem csak annyira, amennyire egy hal ismerheti az óceánt, amelyben él. A multiverzum gondolata talán nem ad választ mindenre, de arra tanít, hogy ne gondoljuk, mi vagyunk a középpontban. A tudomány célja nem az, hogy megnyugtasson, hanem hogy felébesszen. És a multiverzum ennek egyik legbrutálisabb, legszebb ébresztője. Miért számít egyáltalán a multiverzum gondolatának jelentősége az emberiség számára? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon a párhuzamos világok gondolatának emberi, filozófiai és tudományos súlyáról fogunk beszélni. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. A multiverzum akár igaz, akár nem, olyan gondolati robbanó töltet, amely nem hagyja érintetlenül sem a tudományos világképet, sem az emberi önértelmezést. Nem egyszerűen arról szól, hogy vannak-e más világok, hanem sokkal mélyebben. Miért pont ez a világ van itt, miért pont mi vagyunk benne, és van-e értelme a létezésünknek egy kozmikus statisztikai tengerben? Elsőre ijesztő lehet. Ha valóban léteznek más univerzumok, ahol minden lehetséges változat megtörténik, akkor mit számít, hogy mit teszünk? Nem relativizálódik minden? Nem válik minden döntés, minden tragédia, minden öröm egy semleges számkombinációvá a lehetőségek végtelen dobozában? Ez egy jogos, de félrevezető kérdés, mert amit teszünk, itt és most történik, ebben az egy példányban. És ha az univerzum csak egyike a soknak, akkor éppen ez az egy az, amiért nekünk felelősségünk van. A többit nem ismerjük, nem érezzük, nem hatunk rájuk. Ezért számít, hogy mit csinálunk itt. Ez pont olyan, mint amikor valaki egy nagy társasház egyik lakásában él. Lehet, hogy több száz másik van, de az, hogy a saját lakásában rend van-e, melegség, szeretet és tisztaság, az csak rajta múlik. Attól még, hogy sok van belőlük, egyik sem válik lényegtelenebbé. A multiverzum ötlete mégis hatással van arra, hogyan gondolkodunk a világról. Egyszerre növeli az alázatot, mert rámutat, mennyire parányiak vagyunk, és növeli a kíváncsiságot is, mert azt sugallja, hogy amit látunk, az csak a kezdet. És gondoljunk csak bele, minden korszak tudománya hozott egy ilyen világkép rengető felismerést. A Kopernikusz-féle forradalom levette a Földet a középpontból. Darwin levette az embert a teremtés koronájának trónjáról. A kvantummechanika elvette a biztonságos determinizmust. A multiverzum pedig, ha igaz, elveszi a kizárólagosságunk illúzióját. És ezzel lehet együtt élni. Sőt, kell. Mert valójában ez is egyfajta felnövés.
Ráébredés arra, hogy az univerzum nem nekünk készült, és mi nem azért vagyunk, hogy minden értelmet rólunk szóló mesébe csomagoljunk. A jelentés nem kívülről jön, a jelentés belőlünk fakad. És ha így nézzük, a multiverzum gondolata nem elvesz, hanem felszabadít. Megmutatja, hogy a valóság nagyobb, vadabb és sokkal meglepőbb, mint bármi, amit azelőtt gondoltunk. És hogy a mi kis emberi kíváncsiságunk, ez a szűnni nem akaró késztetés, hogy megértsük a mindenséget, talán maga is része valami mélyebb, kozmikus törvénynek. Lehet, hogy a multiverzumot soha nem látjuk meg. Lehet, hogy örökrejtély marad. De az út, amit a keresése során bejárunk, az új kérdések, az új nézőpontok, az új gondolatok már most gazdagítja az emberi tudást. És a végén talán nem is az számít, hány világ létezik, hanem az, hogy egyben tudatosak vagyunk. Mert ez az egy világ, ez az egy élet. Amit most élünk, már önmagában is épp elég csoda. Létezhet-e tudomány bizonyíték nélkül? A multiverzum és a bizonyíthatóság határai. A modern fizika sokáig büszke volt arra, hogy amit állít, azt kísérletekkel is alá tudja támasztani. A laboratórium, az ellenőrzött mérés, az ismételhetőség, ezek voltak a tudomány szent hármasai. Ám a multiverzum gondolata egy új, kényes kérdést vet fel. Mi van akkor, ha valamit nem tudunk közvetlenül megfigyelni, mégis kénytelenek vagyunk számolni vele? Ez nem puszta filozófiai játék. A húrelmélet, az inflációs kozmológia, vagy éppen a kvantummechanika egyes értelmezései egytől egyig vezethetnek olyan világmodellekhez, ahol több univerzum létezik. Ezek az elméletek belső logikájuk alapján jósolják meg a párhuzamos világokat. Nem azért, mert valaki teleszkóppal meglátta volna őket, hanem azért, mert matematikailag elkerülhetetlenek, ha az adott modell igaz. Igen ám, de mit ér egy olyan jóslat, amit nem lehet tesztelni? Ez az a pont, ahol a tudomány filozófiája és a gyakorlat elválnak egymástól. Vannak, akik azt mondják, ha valamit nem lehet megfigyelni, az nem is tudomány. Mások viszont azt állítják, ha egy elmélet pontosan leírja a megfigyelt világot, és nélkülözhetetlen ellene a multiverzum, akkor azt nem lehet egyszerűen kihúzni belőle csak azért, mert kényelmetlen vagy túl távoli. Hadd hozzak egy hasonlatot. Képzeld el, hogy egyetlen sötét szobában vagy, amelynek csak egy ablaka van. Az ablakon keresztül látod a tájat, a fákat, a madarakat, a naplementét. És te abból, amit látsz, következtetsz arra, mekkora lehet maga a világ. De ha a fizika azt mondja, hogy az ablakon túli tájat csak úgy lehet megmagyarázni, ha a ház körül még sok-sok más szoba van, akkor lehet, hogy a többi szobát sosem látod meg. Mégis el kell fogadnod, hogy a ház nem egy szobás. A multiverzum gondolatának ez a lényege, következmény, nem spekuláció. Nem azért beszélünk róla, mert jól hangzik, vagy science fiction filmekben menő, hanem mert bizonyos elméletek csak úgy tudnak működni, ha elfogadjuk, hogy ez az univerzum, a mi kis ablakunk nem az egyetlen. A tudomány itt újfajta bátorságot követel, hajlandóságot arra, hogy komolyan vegyünk olyan dolgokat is, amiket nem tudunk közvetlenül megmérni. Még. Ez nem hiszékenység, ez előrelátás. Gondoljunk bele, amikor Einstein megjósolta a gravitációs hullámokat, még senki nem tudta őket kimutatni. Hosszú évtizedekig csak elmélet maradt, és ma már Nobel-díjat osztanak érte. Ki tudja, hogy a multiverzummal is nem ugyanezt történik-e majd? A tudomány nem dogma, a tudomány egy folyamat. Egy út, amelyen nem mindig látjuk a célt, de tudjuk, hogy haladni kell. És ha közben olyan elágazáshoz jutunk, ahol a matematika párhuzamos világokat mutat, akkor nem becsukjuk a szemünket, hanem próbáljuk jobban megérteni. Miért mondja ezt az elmélet, és mit mondhat még? Talán egy nap eljutunk odáig, hogy lesz mód közvetett bizonyítékokra. Talán nem, de addig is a multiverzum gondolata
nem misztikus hit, hanem egy logikus következménye annak, hogy a valóság komplexebb, mint hittük. És ha a tudomány valóban az igazság kereséséről szól, akkor nem állhat meg a láthatónál. Ahogy egy nagy fizikus fogalmazott, a tudomány nem az, amit látunk, hanem az, amit meglátunk benne. Mi van, ha tévedünk? A multiverzum kritikája és a tudomány önkorrekciója. A tudomány története tele van hibákkal, olyan tévedésekkel, amelyek később megtermékenyítették a gondolkodást, és mégis előrébb vitték az emberiséget. Ebben rejlik az egyik legszebb jellemvonása. A tudomány képes felismerni, ha hibázik. Ezért is jogos a kérdés. Mi van akkor, ha a multiverzum nem létezik? Vajon csak egy grandiózus tévedésről van szó? Egy intellektuális kalandról, amely jól hangzik, de sosem fog beigazolódni? Vagy netán arról, hogy a fizika túl messzire merészkedett a bizonyítékok földjéről, és már inkább metafizikát csinál, mint kísérleti tudományt? Ez a kritika nem új keletű, és teljesen jogos a felvetés. A minden lehetőség megvalósul elv önmagában zavarba ejtő, hiszen ha minden megtörténik valahol, akkor hogyan különböztetünk meg valamit, ami ténylegesen fontos vagy valós? De itt jön a csavar. Nem minden multiverzum elmélet mondja ki, hogy minden megtörténik. Vannak szigorúbb modellek, amelyek fizikai törvényekre épülnek, és csak azokat az univerzumokat engedik meg, amelyek beleillenek a matematikai rendszerbe. Más szóval nem minden agyszülemény valósul meg. Az elméletek nem engednek meg akármit. A káosz helyett szabályosság van. És ha mégis tévedünk, akkor az sem tragédia. Mert a multiverzum gondolata nem öncél, hanem eszköz. Eszköz arra, hogy új kérdéseket tegyünk fel, hogy új elméleti utakra lépjünk, hogy új összefüggéseket keressünk a téridő szerkezete, az anyag viselkedése, az univerzum születése között. Nem lenne az első alkalom, hogy egy ötlet, bár végül hamisnak bizonyul, mégis hasznos mellékágakhoz vezet. A hőéter, a flogiszton vagy a ptolemaioszi bolygópályák mind tévedések voltak, de mind hozzájárultak ahhoz, hogy jobban megértsük a világot. A tudomány lényege épp az, hogy felvállalja a bizonytalanságot. Nem állítja, hogy birtokában van a végső igazságnak. Csak azt mondja, ez most a legjobb modellünk, de ha jön jobb, lecseréljük. A dogma itt nem erény, hanem bűn. Ezért is fontos, hogy a multiverzum ne váljon hitrendszerré. Ne úgy gondoljunk rá, mint valamiféle újfajta vallásra, ahol a párhuzamos világok egyfajta menedéket nyújtanak a megmagyarázhatatlan előtt. Ehelyett maradjon meg annak, ami egy logikus, de még nyitott kérdésű elméletnek, amely segít abban, hogy még többet tudjunk meg a világról, és közben önmagunkról is. Ha egyszer kiderül, hogy nincs multiverzum, az is hatalmas tanulság lesz. Mert azt jelenti majd, hogy a mi univerzumunk még különlegesebb, még egyedibb, mint hittük. És akkor új kérdéseket kell feltennünk. Miért pont ilyen? Miért pont itt? Miért pont most? De ha mégis van multiverzum, akkor az emberiség egy újabb ajtót nyitott ki a végtelenbe. Egy újabb lépcsőt lépett felfelé a megismerés hegyén. A lényeg nem az, hogy hányszor tévedünk, hanem az, hogy képesek vagyunk-e tanulni belőle. Ezért a multiverzum, még ha csak egy lehetőség is, már most érték. Mert gondolkodásra kényszerít, mert kényelmetlen, mert nem hagy nyugton, és talán éppen ezért az egyik legfontosabb ötlet, amit a 21. század fizikája eddig az asztalra tett. Miért vonz bennünket a multiverzum gondolata? Az emberi elme és a végtelenség iránti vágy. Miért lelkesít annyi embert a multiverzum elmélete, még akkor is, ha nem értik teljesen? Miért jelenik meg újra és újra filmekben, könyvekben, sorozatokban, játékokban, mémekben, mintha valami mély, közös vágyat fejezne ki bennünk? Talán mert a multiverzum nem csak tudományos elmélet, hanem tükör is. Tükör, amelyben az ember saját álmait, reményeit, szélelmeit látja visszaverődni.
Képzeld el, hogy minden döntésednél, amikor balra fordultál a kereszteződésben, amikor nemet mondtál egy ajánlatra, amikor lemondtál egy utazásról, egy másik univerzumban létrejött egy verzió, ahol másként történt minden. Egy másik te, aki elvállalta azt a munkát. Egy másik te, aki ott maradt abban a kapcsolatban. Egy másik te, aki sosem költözött el. Ez nem csak filozófia, hanem egzisztenciális dráma is. A multiverzum gondolata azt súgja, nem egyetlen életünk van, nem egyetlen út vezetett idáig. És ez valahol megnyugtató, vagy épp ijesztő. Attól függ, honnan nézzük. Ez a végtelen lehetőségek világa, ahol minden emberi mi lett volna, ha kérdés valahol tényleges választ kap. És ez a legbensőbb kérdéseinket is megszólítja. Kik vagyunk mi, ha nem csak egy verziónk létezik? Mennyit ér a döntésünk, ha minden verzió egyszerre valós? A válasz nem egyszerű, mert a multiverzum akár létezik, akár nem, érzelmi hullámvasút is. Felveti a felelősség kérdését, a szabad akarat dilemmáját, a sors és az önazonosság határait. Hiszen ha minden változat létezik, akkor a saját döntéseink fontossága elvész, vagy épp megnő, mert mi mégiscsak ezt az utat járjuk, és nem mást. A művészet ezért is szereti a párhuzamos világokat, mert segítenek elmondani azt, amit a valóságban nehéz kimondani. A fájdalmat a kihagyott lehetőségekért, a vágyat a másfajta élet iránt, a reményt, hogy valahol még minden jóra fordulhatott. Egyfajta belső terápiaként működik, a tudomány találkozik az emberi lélekkel. A multiverzum tehát nem csupán fizikai konstrukció, hanem kollektív álom is. Az emberiség álma arról, hogy nem vagyunk bezárva egyetlen sorsba, hogy van újrakezdés, hogy van választás, és még ha nem is tudjuk elérni ezeket a másik világokat, már az is elég, hogy elképzelhetjük őket. Talán ezért olyan népszerű, mert nem pusztán logikus, hanem gyönyörű is. Mert megengedi nekünk, hogy újra gondoljuk az életünket, és talán jobban értékeljük azt, ami itt is most van. Mert végső soron, ha létezne is 1000 másik változat belőlünk, ez a változat vagyunk mi, és ez az univerzum, a mi otthonunk. Ez az a világ, ahol valóban számít, mit gondolunk. Mert lehet, hogy más világokban más történt, de itt most mi döntünk arról, merre megy tovább a történet. És ez több, mint elmélet. Ez már etika, ez már emberi méltóság, ez már valóság. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kalandos gondolatutazásban a párhuzamos világok rejtélyes dimenziói között. Jó érzés tudni, hogy ennyien vagyunk, akiket nem elégít ki egyetlen válasz, akik újra meg újra felteszik a kérdést. Mi van még, vagy mi lett volna, ha? Ha bármi megmozdult benned a hallottak után, egy kérdés, egy kételj, egy ötlet, oszd meg velünk a kommentek között. Nagyon kíváncsi vagyok, te hogyan látod a multiverzum lehetőségét, és mit gondolsz, valóban léteznek más világok, vagy ez csak a tudományos képzelet játéka? Ha úgy érzed, hogy ezek a témák fontosak, és szeretnél segíteni abban, hogy minél több emberhez eljuthassanak, csatlakozz a csatornatagok közé. Így nem csak exkluzív tartalmakhoz férsz hozzá, de aktívan formálhatod is a következő epizódokat. És persze ne felejts el feliratkozni a csatornára, valamint nyomd meg a kis harangikont, hogy mindig értesülj, ha újabb felfedezések kerülnek terítékre. Nézz körül bátran a többi videó között is. Ha ez a téma tetszett, garantálom, hogy a többiben is lesz olyan gondolat, ami elindít benned valamit. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.